Neveztünk és elindulunk. Igaz, nappal szemben az első felvétel nem túl szerencsés, de mindenkinek megvan a nevezési lapja. Itt neveztünk. Készül egy rövid felvétel, reméljük, hogy senkinek sem lesz semmi ellenvetése. Jó. Anna, induljunk el! Nekem nem kell az, úgy jut a GPS-én a térképről nézem. Hagy nézzük a térképet, Anna, honnan nézed? Innen. Aha, onnan indulunk. Jó. Elindultunk a túrára. Némi tanakodás után rájöttünk, hogy az irányítóhölgy hol vezetett minket félre. Mert sajnos pont az ellenkező irányba indított, de hát nem baj, elnézzük neki, mert mi GPS-es turisták vagyunk, és minket nem lehet hosszú távon félrevezetni. És jelenleg a Kiskacsás és a Nagykacsás tó mentén megyünk. Itt egy erdő, az erdő mögött a tó, az mondjuk nagyon nem látszik. És itt egy ilyen szép kis úton megyünk, amit közeljövőben bővíteni fognak. Itt megállok, és csinálok egy ilyen felvételt, hogy ott a hegytetőn látszik az a kilátó, ahol már voltunk fönt. És itt látszik az egész Gerecse, meg az egyes út a felüljáróval. Így van. Tart a túra a Kiskacsás tó mentén. A turisták jönnek és beszélgetnek, hallgatják. Nem túl értelmes a beszédük, de mindegy. Hallgatják a madarakat, békákat. Na, ezek végre madarak. Itt a tó. Szerintem a Kiskacsás tó. Szép felhők vannak az égen. Itt az általér mutat meg. Mellettünk az általér. Így. Hello. Ott az általér. Hopp. És haladunk tovább. Az első ellenőrző pont felé plusz 1 kilométerrel. Elhagytuk az első ellenőrző pontot. Kibírtuk néhány tréfáját Annának. És nem sokára átmegyünk Vértes Szőlősön. Képpen jönni fog a vonat. De alatt fel tudunk menni, nem? Hát ki is tudnánk kerülni, ha olyanok lennénk, de mi nem vagyunk De olyanok. ott alatta van egy... Ja, tényleg. Ha, menjünk már. Akkor itt visszább jövünk egy kicsit. Itt lemegyünk. Mert nem tudunk megállni ebben a nagy tempóba. És találtunk egy kikerülő utat. Egy vadonatújat, Addigra persze fel, hogy a vonat is mehetnénk fönt. amit csak a mi kedvünkért hoztak létre. De már addig kéne beszélni, míg nem jön a vonat már. Szerintem már hallom. Ott van, nincs, ott van. Ja, ott van. De olyan gyorsan jön, hogy szerintem meg is fog állni, mire odaérünk. Jaj, 2 vonat jön, egy gigant húz egy tehervonatot. Össze fognak ütközni. És egy amatőr videós levideózza a vasúti katasztrófát. Mennyi remek fahanyag. A fák átmentek szegény másik vonatot. Akik most már nem is látom. Mennyi fa, asztalot. Nekem ez gyanús, hogy ez Romániából jön. És itt a másik vonat, ami éppen nem ütközött össze, Sajnálom. hanem itt megállt. Állja, hogy az utasok fel is leszálljanak. Amit tovább megyünk el. Érkeztünk a túránk névadójának pontjához, ahol ellenőrző pont nincsen. Ott látszik bent a Vértes Szőlősi ősembert. A múzeum, ahol meg lehet tekinteni a maradványokat, meg a leleteket. Itt van egy mindenféle szép park. Itt megtekinthetjük, hogy milyen rendezett Vértes Szőlősnek ez az utcája. Elég rendezett. Tudjuk azt is, hogy van egy McDonald's a közelben, vannak turisták. Erre fogunk tovább menni. Egy szép búzamező mellett viszel az utunk.
amiben pipacsok nyílnak. Anna számolgatja a szírmait. Ez tele van bogárban. Ott látni ismét azt a hegyet, aminek a tetején a bányász emlékmű vagy kilátó van. A háttérben Tatabánya, az előtérben pedig Máriácska fotózik. Ez mind Tatabánya? Jé, lefotózza a kamerást. Még egyszer dob föl? Már is. Ez nem sikerült megnyomnom a gombot. Igen. Többet is van. Ilyenkor sportra kell majd állítani a fényképezőt. Megérkeztünk a második ellenőrző ponthoz, ahol egy kis zsíros kenyeret is kaptunk, meg persze pecsétet. Sőt, a bácsi szódavízzel kínált minket, mint mindenki mást is. Itt egy nagyon komoly bázis van kiépítve. Az árnyékos helyen. Mind a kettő szoktuk. És itt van egy pirigyóka kis templomrom, Szent Péter templomrom. Lelkesen fényképezik a turisták. Megnézzük, hogy mi van ott bent. Ja, valószínűleg egymást fényképezték. A kis 3 éves az előző, az úgy futtosak itt. Most utolértünk egy másik csapatot, de azért voltam kénytelen bekapcsolni a kamerát, mert annyira izgalmas helyen jövünk, hogy itt az látszik csak, hogy egy kis utcácskán jövünk, de hogy milyen tátongó szakadék van alattunk, az remélem a felvétele jól fog látszani. Elég vadregényes szurdokon jövünk le, Baj irányába. Nem lesz baj, ha már leérünk. Sajnos a Baji ellenőrző ponton elfelejtettem videózni. Egy jóképű kis kocsmában volt a nyugdíjas találkozó. Az nem aktuális nyugdíjas találkozó. Nem, hanem a pontokon mindig idős nénik és básik vannak. hát igen. Minden esetre már itt vagyunk a Cseketó körüli parkban, ami egy nagyon szép park. De, Nem tudom, hogy nem erre kéne inkább jönni, de erre van. Erre mutatja. mert ott behajtani tilos. Nézd meg. Nem baj. Sárga. Ja igen, és a csatornára fel van festve. Sasszemű Annánk rögtön észrevette. Kicsit bepillantást engedek itt ebbe a gyönyörű parkba, ahol amúgy már csendben megjegyzem jártunk, kerestünk itt ládát. Itt van egy multi, mindenkinek merjük ajánlani, gyönyörű, szép, Van elhány. és érdemes megkeresni. Mi már megkerestük, úgyhogy most nem keressük, hanem Itt járunk. Ma. Vagy a 17. kilométernél. 18. igen, Na, most 18. már tűzünk. kilométerben vagyunk. Majdnem. Tűzünk, mert Anna hajlamos rá, hogy szem előtt tévessz, hogy már pedig teljesítménytúrán vagyunk, ahol egy szempont van, a teljesítmény. Ez annyira jó az a felvétel, ezt még egy kicsit mutatom, még ha orra esek is. Ugye külön utakon járnak, nem baj, Máriácska a kandin visszatekintett. Nem baj, jaj, de szép itt minden. Milyen gyönyörű illatok vannak. Szépek a fény. Csergés is jó. Akkor csendben maradok, a csicsergést hallgass. Gyere, egy kicsit szerinted. Apa, picit is. Köszönöm. Nincs mit. Ez is értem most. Ez a két sziluett. Ez Máriácska, meg Anna. Háttérben a tó. A Cseketó. Mai nap a 4. tavunk. Az öreg tó a Kiskacsástól, a Nagykacsástó után. Ez a 4. tó. Úgyhogy muszáj meg. Arról beszélgettünk, hogy milyen gyönyörű ez a park. Milyen jó
Annak, aki azt mondhatja, hogy van egy ilyen parkom. Lehet benne horgászni. Szép tiszta az állomány alja. Mondjuk nem természetellenesen tiszta, csak éppen tiszta. Mondom, voltunk már itt, akkor is mély benyomást tett ránk. Gyönyörű ez a Cseke-tóféle park. Talán tudok megint egy képet készíteni, vannak mindenféle szigetek, a szigetekre bevezető hidak. Túloldalt egy szökőkút próbálkozik azzal, hogy talán éppen csobogni tudna, de nem nagyon tud. De mindegy, nyáron biztos fog majd működni. Strand nincs, ha jól tudom. Úgyhogy ennyi. Az, hogy kacsák vannak, az majdnem, hogy természetes. De hogy egészen pici kacsákat is látunk, az azért öröm. Itt vannak. Megelőzték anyát. Jaj, gyerünk gyorsan a part felé. Ússzunk, ússzunk. Anya, gyere már, mindig lemaradsz. És megérkeztünk a kempingbe. Biztos sokkal miskolciak, mert Eddát hallok. Közben itt van az egészségügyi állomás. Itt vannak a bikinis csajok. Egy ilyen kis szabadidőközpont. És a bázis, ahonnan indultunk, nem emlékszem, hogy csináltam-e induló felvételt, de minden esetre ez már az érkező felvétel. Máriácskáik már itt ülnek a padon, úgyhogy itt vagyunk. 21,5 kilométert mentünk. De megérkeztünk, ez a lényeg.